A Békovai Szent Száva általános iskolába szerb, az Oromi Arany János általános iskolába magyar anyanyelvű diákok járnak. Kedd reggel 8 órakor traktorpótkocsin érkeztek a Békovai Tómó tanyára a két intézmény alsósai. Egész délelőtt felváltva szóltak a szerb és a magyar szavak, illetve mondatok, mindenki a saját anyanyelvén beszélt, a gyerekek mégis tökéletesen megértették egymást, amíg hagyományos falusi játékokat játszottak. Négy csoportba osztották őket, mindegyikben fele-fele arányban voltak szerb és magyar gyerekek, játék közben egymás nyelvét tanulták. Ez a kettős lehetőség, hogy a mi gyerekeink ugye már egy többségében magyar közösségben élnek, és ritkán hallnak szerb szót, ezért nekünk ez nagyon jól jön. Viszont a békai gyerekek pedig itt egy szerb közösségben vannak inkább, és akkor ők pedig tőlünk magyarul fognak tanulni. Ez volt az első ilyen találkozó a két iskola diákjai között, ennek folytatása is lesz. A következő találkozót Oromra szerveznénk. Karácsony tájékán mind a két településnek nagyon fontos a népi hagyományok ápolása, és így megismernénk tulajdonképpen a karácsony ünnepkörhöz fűződő hagyományainkat, a szerb és a magyar hagyományokat is. A pedagógusok szerint az iskolai program nem teszi lehetővé, hogy a diákok megtanuljanak kommunikációs szinten szerbül, ez a későbbiek folyamán hatalmas hátrányt jelent a számukra. Te tudsz magyarul is, ugye? Igen. Mennyire? Hát, jól. Elég. És hol tanultál meg? Hát, anyukámtól. Nekem nagyon tetszik, jobban megtanulunk szerbül, és majd ha nagyok leszünk, akkor sokkal többet fogunk tudni. Sokat tanultak a gyerekek egymástól, a kezdeti kézzel-lábbal mutogatástól eljutottak a baráti beszélgetésig, szerbül, magyarul, vegyesen, gyereknyelven.